A kreativitás arra való, hogy ne fogjon ki az ötlettár, még akkor sem, ha ragaszkodunk egy alapkoncepcióhoz. Tipikus példája ennek az undorító dolgok szép nőkkel történő reklámozása. Marad a koncepció, miszerint igenis szép nőkkel kell az ilyesmit reklámozni, mert csak, és a feladat ennek ellenére tessék kitalálni számtalan variációt erre. És ha belegondolsz, ez nem is olyan nehéz, hisz nem kell más tenned, mint az élet bármely területével foglalkozó bármely embereket behelyettesíteni szép nőkkel, és valami kis vonatkozó okosságot vonatkoztatni az adott undorítóságra. Például aszfaltozó szépnő szakmunkás esetén asszociáció a lágy, puha, gőzölgő aszfaltra. Én Geréb János vagyok, ez a reklámkritika blog, és most megtekintjük, miről is beszélek. Mérnökként tudom, mitől működik egy bonyolult gépezet óramű pontossággal. A székrekedés szakértőjeként a Dulcolax tudja, hogyan nyújtson számomra precíz segítséget anélkül, hogy bárki észrevenné. Válassza az önhöz illő megoldást. Dulcolax tabletta. Esti bevétel, reggeli hatás. Dulcolax Scoop, gyors megkönnyebbülés. Bővül a család! Már az egyénileg adagolható Gutalax csepp is Dulcolax néven kapható. Dulcolax, a precíz hajtóerő. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvas el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Volt nekem női tanárom a műegyetemen, nem is egy, aranyos nénik is, és kemény számonkérők, matematika, fizika vonalon egyaránt, de ha ilyen bombázó lett volna valamelyikük, én biztos summa cum laude végeztem volna. Legalábbis nála biztosan kitűnő munkát végeztem volna. Ugye nincs annál kegyelmibb állapot, mint amikor tudod, vagy legalábbis nagyban valószínűsíthető, mi a csajnál a tuti befűzős szöveg. Lehet, már fizikai Nobel-díjam lenne, annyira igyekeztem volna bevágódni a professzor bombanőnél a forradalmian új fizikai elméleteimmel. De hát sajnos műszaki vonalon olyan ritka az ilyen bombázó külsejű egyetemi oktatónő, mint műszaki vonalon a bombázó külsejű egyetemi oktatónő. Na de nem így a reklámokban. Mondhatni, egy reklámban semmi sem ritka. Legfeljebb az árpa, a búza, a rozs. Tudod, ritka árpa, ritka búza, ritka rozs. Na, már van egy ilyen nóta, neves már. Ritka búza, ritka árpa, ritka rozs, ritka kislány, akit akaros. Lám az enyém, lám az enyém, lám az enyém, lám az enyém, picike, de csíros. Az itt mellékelt hölgy azt mondja magáról, ő mérnök és tudja, mitől működik egy szerkezet óramű pontossággal. Egy egyetemi előadóteremnek látszó terem táblája előtt magyaráz éppen, amelyen egyetemi szintű matematikai képletek sorakoznak, némi differenciál függvény egyenletek, meg felületi integráló képében, már ha jól veszem ki, illetve ha emlékeznék még ilyesféle dolgokra. De hogy nem gimis anyag, az biztos. Mérnökként tudom, mitől működik egy bonyolult gépezet óramű pontossággal. Most tessék mondani, ki az a hülye, aki egy reklámban elkezdi tanulmányozni, mi van a táblára írva? Én. Nyilván. Jó, de miért? Hogy kikezdhessem a kreativista trehányságot, már ha van ilyen. Persze mindig van ilyen. Itt például egyáltalán nem egyetemistáknak látszó fiatalok ülnek a nem gimis osztályteremnek látszó teremben. Na jó, lehet, ezek különösen tehetséges gyerekek, akik már az egyetemre járnak ilyen tehetség felturbozó izére, vagy na oké, azt hiszem ez már messze túllő a figyelembe vehető kockázati tényezők számánál, már ami az értelmezhetőséget illeti. Magyarul ezen csak én akadok fel nyilván. A székrekedés szakértőjeként a Dulcolax tudja, hogyan nyújtson számomra precíz segítséget anélkül, hogy bárki észrevenné. A koncepció viszont jól érthetően az analógia bemutatása, a termék hatásmechanizmusa és egy óramű pontossággal működő gépezet között. Már hogy a termék is ilyen óramű pontossággal működik, mint ahogy azt a jónő hasán forgó fogaskerekek is mindenki számára érthetővé érzékeltetik. Mert tetszik tudni, ez a termék olyan precízen működik, hogy még egy ilyen echte műszaki agyú, mondhatni kockabomba
bombázó mérnöknő elismerését is kivívja. És a legjobb ebben a termékben anélkül nyújtja ezt a széklet lágyító segítséget, hogy bárki észrevenné, ellentétben a konkurencia termékével, ami bizony nem ennyire kiszámítható, és azt kockáztatná vele a bombamérnöknő, hogy hirtelen látványosan összeszarná magát az előadóteremben, ami bizony eléggé feltűnő. Igazán nem illene hozzá. Válassza az önhöz illő megoldást. Dulcolax tabletta. Esti bevétel, reggeli hatás. Válassza az önhöz illő megoldást. Mert van ez a este beveszi, reggel megkönnyebbül, és van a másik, az azonnal megkönnyebbül. Gondolom az utóbbi betegtájékoztatója gondosan kitér arra, ha ebben az esetben is ragaszkodik ahhoz, hogy a hatást bárki is észrevegye, akkor javasolják a mellékelység egyidejű igénybevételét, hisz például egy előadóteremben előadás közben mind a termék felhelyezése, mind a hatás manifestálódása vélhetően átlépné az észrevehetőség határát. Dulcolax Scoop, gyors megkönnyebbülés. Összefoglalva tehát értem én, hogy az alapkoncepció kőbe van vésve, és voltaképp ünnepelem egy kreatív valószínűséget, hisz több szépnős filmecskét cikiztünk már ugyanezen termék vonatkozásában, és valóban mindegyik más volt. Máshogy beszéltek hülyeségeket, más helyzetekben próbáltak rávenni arra, bizony a szép nők is emésztenek, jó, ha erre is gondolok, a legközelebb szép nőket környékezek meg. És jó, ha gyorsan megtanulom, melyik virág a kedvencük, és a kópot kedvelik-e inkább, vagy a tablettát. Bővül a család! Már az egyénileg adagolható Gutalax csepp is Dulcolax néven kapható. Dulcolax, a precíz hajtóerő. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvas el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét.